Rolf Kipp eredetileg a kereskedelemben dolgozott. Sikeresen váltott a sportszeriparból a globális marketing területére, és jelenleg az FLP Team Europe tulajdonosa. Mint vállalkozó látnok, elvitte a vállalatot több mint 50 országba szerte a világon, ahol havonta több százezer ember látogatja előadásait. Mindezt 9 év alatt. Rolf Kipp egyedi logikával és együttérzéssel felépített terve közel 1 millió ember életét befolyásolta és változtatta meg pozitívan világszerte. Napjaink azon ritka vezetőinek egyike, aki megvalósította a harmóniát a magán és az üzleti élet között. Most hallgassuk meg Rolfot, ahogy egy olyan érdekes elgondolásról beszél, amely az ön pénzügyi jövőjét is meghatározhatja. Guten Tag, liebe Zuhörerin, lieber Zuhörer. Mein Name ist Rolf Kipp, und ich werde Ihnen... Üdvözlöm, kedves hallgató! A nevem Rolf Kipp, és a következő percekben egy rendkívül jól működő üzleti lehetőséget fogok önnek bemutatni, melynek segítségével az elmúlt 9 évben több mint 2 milliárd euró forgalmat értem el, több mint 50 országban. Ezzel a forgalommal az elmúlt 9 év során egy olyan keresetre tettem szert, mely messze egy német vezérigazgatói fizetés felett áll. Igen, elmondhatom, ez az üzlet engem gazdaggá tett. Ez nem lenne ennyire különleges, ha nem tettem volna mindezt egyetlen alkalmazott, hitel és raktárhelyiség nélkül, anélkül, hogy eladtam volna bármit is. Ez nem lehet igaz, mondja ön most esetleg, de ez az igazság. Valaki röviddel ezelőtt így vélekedett. Ez a dolog túl szép ahhoz, hogy igaz legyen, és ha így lenne, Rolf, már mindenki ezt csinálná. Én ezt válaszoltam. Valóban. De nem lenne ez elég ok arra, hogy ezt az egész témát alaposabban körüljárja? Ehhez kizárólag időre van szüksége. Egészen pontosan a következő 20 percre. Időre, hogy elgondolkozzon. Időre, hogy utána nézzen. Időre, hogy a saját jövőjét alakítsa. És amennyiben a hanganyag végére sikerült önnek egy álmatlan éjszakát okoznom, tegye meg a második lépést. Lépjen kapcsolatba azzal, aki önnek ezt a CD-t átadta. Ezen a CD-n elmondok egy-két alapvető tudnivalót, melyek az üzleti élet sikerességének az alapjai. Hogy ön ezt a koncepciót egészben lássa és megértse. És most egy egyszerű kérdés. Milyen lehetőségei vannak önnek manapság arra, hogy pénzt keressen? Pontosabban, hogyan gondolja, megvan önnek a lehetősége, hogy az átlag felett keressen? Mint alkalmazott? Vagy cégtulajdonos? Nézzünk meg egy statisztikát a nyugati világból. 65 éves korban ez a következő kép néz ki. 62%-a az embereknek nyugdíjas. 28%-a sajnos már nem lehet közöttünk, azaz már elhunyt. 5%-a még kénytelen dolgozni. 4%-a másoktól függ anyagilag, és 1%-a lett gazdag, tehát nincsenek anyagi gondjai. Nézzük meg ezt az 1%-ot, az 1-et 100 közül, vagy 100-at 10 000 közül. Die 100 Menschen von 10.000. Vizsgáljuk meg őket kicsit alaposabban. Miként vált ez az 1% gazdaggá? 1, azaz 1% a kemény munkával, 5 ember közülük elsőrangú értékesítőként, 10%-a akadémikus, 10%-a az embereknek valamelyik nagyvállalat felsővezetőjeként, 74%-uk saját céggel rendelkezett, azaz önálló volt. Ez tehát tény. A legbiztosabb útja annak, hogy gondtalan öregségünk legyen, a saját vállalkozás. Alkalmazottként csupán idejének nagy részét cseréli be apró pénzre egy vállalatnál, amely az ön idejével gazdálkodik. És ha elérte a munkaidejének végét, milyen nyugdíjra számíthat? A mai leépítésekkel és csődhullámokkal teli időben egyszerűen illúzió egy biztos munkahelyre építeni a jövőt, ahonnan ön nyugdíjba mehet. oder im öffentlichen Dienst beschäftigt. De mi történik akkor, ha ön 40 vagy 50 éves korában elveszti munkahelyét? Leépítések, betegség, vagy egyszerűen a cég bezárása miatt. Milyen esélyei lesznek akkor a munkaerőpiacon? És akkor én még arra bíztatom, hogy legyen vállalkozó? Ebben a bizonytalan helyzetben? A kockázat túl nagy, mondaná most nekem. És önnek igaza van. Én nem is ajánlok önnek egy saját vállalkozást, hanem a legintelligensebb módját annak, ahogy végre a saját lábaira állhat önálló vállalkozóként. Erről most egy kicsit bővebben.
Mely formái léteznek az önálló vállalkozásoknak? Termelhet valamit és nyithat egy üzemet. Vagy gondoskodhat arról, hogy a már megtermelt áru a fogyasztókhoz eljusson. Mit gondol? Melyikkel lehet több pénzt keresni? Tény, hogy az 50-es években több pénz volt a gyártásban, a mai időkben ez egészen másképp van. A termékek árának több mint 70%-a a kereskedelemnek jut. Emiatt ajánlom önnek, hogy termékek vagy szolgáltatások forgalmazásával foglalkozzon. Menjünk egy lépéssel tovább. Milyen módjai vannak, hogy termékeket forgalmazzunk önálló vállalkozásként? Vegyünk nagyító alá egy hagyományos termékforgalmazást példának. Ön nyit egy butikot, vagy egy bioboltot. Mielőtt azonban megnyitná, temérdek munka és befektetés előzi ezt meg. Bérelnie kell egy üzlethelyiséget, meg kell vennie a berendezést, és természetesen fel kell tölteni árukészlettel. Ehhez általában hitelre van szüksége, de a bankok komolyabb fedezet nélkül nem sok segítséget nyújtanak. Szüksége van továbbá egy jól működő üzleti tervre, hiszen az újonnan nyíró üzletek 50%-a nem éli túl a második üzleti évet, és tönkre megy. Az első 5 évet csak mintegy 30%-uk éli túl, és ez még egy jó arány. Tehát a mostani gazdasági helyzetben egy új üzletnyitása óriási kockázat, mely rengeteg bátorságot, munkát és kitartást kíván. Egy másik, ennél sokkal nagyobb sikerrel kecsegtető lehetőséget franchise-nak hívnak. Az anyavállalat egy sok éve kipróbált és működőképes jó üzlet felépítését kínálja. A helyszínt, a berendezést, az árukészletet, a reklámot, az üzleti tervet a cég határozza meg ön helyett. Betanítják az alkalmazottait és segítenek abban, hogy sikerre vigye fiatal vállalkozását. Az ön vállalkozói önállósága természetesen megszűnik. Befutott cégeknél a licencdíjak óriási összegek. A bevétel egy részére is a franchise cég tart igényt. Így például az a világcég, mely a világ minden táján egy hatalmas M betű alatt hamburgereket árul, a licenszért több 100 000 eurót kér. Ennek nagy része saját tőke kell, hogy legyen, azaz semmiképp sem lehet hitel. Ez sem az a lehetőség, mely a legtöbb ember számára szóba jöhet. Ön mit gondol? És akkor van még egy lehetőség, amely lehetővé teszi önnek, hogy hatalmas mennyiségű árut a felhasználókhoz eljuttasson, anélkül, hogy ön bármit is eladna, raktárak és saját pénzből megvett árukészlet nélkül. Egy lehetőség, amely üzlethelység és személyzet nélkül működik, melyhez nincs szüksége tőkére, és mely nem köti önt egy adott helyhez. A megoldás abban rejlik, hogy ön egy világcégre támaszkodva egy vásárlói hálózatot hoz létre, melyben a vevők saját maguk rendelnek a gyártótól. Erről van itt szó tulajdonképpen, és ez az üzleti lehetőség, melyet én most megismertetek önnel. De engedje meg, hogy előtte tisztázzunk egy-két fontos dolgot. Mielőtt ön még belevetné magát a termékforgalmazásba, gondoljon csak bele, milyen kritériumoknak kell, hogy a termék megfeleljen. Fontos, hogy egy egyedülálló és fogyasztható terméket találjon. Ha ön egy egyedülálló termékkel foglalkozik, nincs árösszehasonlítás és egyedül van a piacon. Hadd magyarázzam meg a fogyaszthatóságot. Önnek szüksége van valamire, ami idővel elfogy. Egy egyedülálló termék, mely elfogy, hozzásegíti önt egy automatizált későbbi bevételhez. Ha a termék nem fogyasztható, önnek minden megrendelést követően új vevőre van szüksége. Ami szintén igen fontos, az az időzítés. Egy termékre van szüksége, amely divatos, időszerű. Nem lenne értelme a mai komputervilágban írógépszalagot vagy hanglemezeket árulni. Ezekre a termékekre már nincs kereslet. Mi az, ami ma időszerű? Kérdezi most valószínűleg, és én elmondom, hogy alakul ki egy divathullám. 1946 és 64 között világszerte 1 milliárd gyermek született. Egy egész generáció, mely a világ divathullámait megteremtették és irányítják ma is. Ezt a nemzedéket hívják nyugaton a marketing zsargonban a baby boomer generációnak. Az 50-es években egy egész iparág született miattuk. Cégek, mint Mattel, Lego, Märklin, Alete, Hip, Milupa, Pampers óriási összegeket kerestek rajtuk, és nagyvállalatokká nőtték ki magukat. Miért? Mert ezekre a termékekre hatalmas igény volt. 1 milliárd bébi akart enni, játszani, ennyi gyermeket kellett ellátni. 20-30 évvel később, a 70-es évek végére, a 80-as évek közepére ezek a bébik kinőtték a pelenkáikat, és egészen más iparágokat teremtettek meg igényeikkel.
Házak, lakások és minden, ami ezzel összefügg, vált keresetté. Ingatlan befektetők, építőipari vállalkozások, iparosok és bútorgyártók nőttek fel komoly vállalatokká. Bankok, biztosítók is aranykorban éltek, az igényeket ugyanis finanszírozni és biztosítani kell. Ugorjunk az időben, gondoljon kérem a mai időkre, a 21. század kezdetére. Hány évesek lettek ezek az emberek? Elárulom. Ez a korosztály ma a 40-es, 50-es éveiben jár. Rengeteg ember, akiknek mára egészen más igényei lettek, mint korábban a 70-es, 80-as, vagy akár a 90-es években. Ezek az emberek az utóbbi 10 évben egy új szót vezettek be. Wellness. Egy szó, melynek 10 éve semmi jelentősége nem volt, és korán sem volt olyan ismert, mint ma. Egy korosztály, mely egy egészen új testkultúrát alakított ki, megpróbál dacolni az idő múlásával, és igyekszik megőrizni az egészségét. Minden, ami a szépséggel és az egészséggel kapcsolatos, ma az első vonalban van. Neves gazdasági szakemberek, mint például Paul Pilzer szerint az emberek a következő 10 évben több mint 1000 milliárd eurót költenek erre az iparágra, egy egészen elképzelhetetlenül komoly összeget, mint a szépség és elsősorban az egészség megőrzésére. A Frankfurter Allgemeinen Zeitung kiadásában megjelent Frank Schirmacher könyvben felfedeztem az Egyesült Nemzetek egy tanulmányát, mely szerint 2025-ben 40% a német népességnek idősebb lesz, mint 60. Ez két tényezőt fog döntően befolyásolni. A nyugdíjat és a német egészségügyet. Ez a két intézmény egyszerűen nem fog tovább működni, hiszen nem nő fel elég gyermek, aki mindezt fizetni tudná. Emiatt mindinkább fontossá válik az egészségünkről való gondoskodás, a kórházi kezeléseket, a szükséges műtéteket egyszerűen nem fogja tudni a biztosító fizetni. A kilátások nem éppen rózsásak. Nézzen kérem utána, és megérti, mire gondolok. Következzenek a jó hírek. Minden negatív változásból lehet profitálni. Az ehhez hasonló kilátások mögött is rejtőznek lehetőségek, csak időben fel kell azokat ismerni. Foglaljuk tehát össze. Önnek önálló vállalkozást kéne alapítania, lehetőség szerint a kereskedelemben. El kéne kerülnie a kockázatokat. Egyedülálló fogyasztási termékeket kéne találnia. És mindezt a jövő piacán, a wellness piacon belül. És én azt mondom most önnek. Önnek nem kell semmit eladni. Joggal kérdezheti, mégis hogyan lehet ez lehetséges? Engedje meg, hogy egy példa segítségével elmagyarázzam. Németország egy kis délvidéki városában működik egy híres férfidivattal foglalkozó vállalkozás. Nevezzük Hugo B-nek. Ebben a városkában nyílt a 80-as évek közepén egy kis raktárhelység, ahol gyári áron árulták a férfidivat cikkeket. Annak idején csak egy kis raktár létezett, előtte pár parkolóval. Hugo B. akkor még csak Stuttgart környékén értékesített, mivel kizárólag szájhagyomány útján terjedt az információ. Reklámra nem költöttek, hogy a normál áron értékesítő kereskedőket nehéz helyzetbe ne hozzák. Ma, 20 évvel később, már szinte mindenki ismeri. Metzingenben található ma Németország legnagyobb outlet központja. Emberek Európa minden részéből jönnek. A parkolóházak telítve vannak, a hatalmas csarnokokban embertömegek állnak sorban, és válogatnak sok egyéb márkás termék, mint Tommy Hilfiger, Strenes, Bali, Joop között. Én magam a ruhavásárlás módját a 80-as évek közepén ismertem meg, mikor egy jó barátom a tippet elmondta. Azóta már sok-sok embernek beszéltem róla én is. Sokan, akiknek ezt a lehetőséget elmeséltem, már továbbadták ismerőseiknek, és ezt az ötletet az ismerősök is továbbadták barátaiknak. Kár, hogy az ajánlásaimért Hugo B. nem küldött valamit ajándékba, nem beszélve némi jutalékról. Őszintén, ki adott itt el? A pénztáraknál csak beszedték a pénzt. Azok adtak el valójában, akik az információt a bevásárlási lehetőségről továbbadták. És ez alatt értem azt, hogy nem eladni. De térjünk vissza végre a fogyasztói hálózathoz, amelyben a vásárlók saját maguk rendelnek. Gondoljon csak bele, Hugo B. minden általam küldött érdeklődő után csak 5% jutalékot fizetne. Valószínűleg nem is beszélnék másról. És innentől zseniális a dolog. Képzelje el, önnek még a gyártóhoz sem kell elutaznia. Egészen egyszerűen a termékeket telefonon vagy interneten megrendelhetné, és ezeket ki is szállítanák az ön otthonában. Látja?
Pontosan így működik nálunk. Az üzleti lehetőség, melyben ön egy passzív jövedelemhez juthat. Egy jövedelemhez, amiért ön később nem dolgozik, vagy csak nagyon keveset. Egyedülálló, nap mint nap használható termékekkel foglalkozhat, melyek a wellness divat legkeresettebbjei. Ezeket a termékeket ne a hagyományos kereskedelemben keresse. Azokat az összegeket, melyeket hagyományos vállalatok a kis és nagykereskedelmi hálózatokba, üzletekbe, tévé és egyéb reklámokba fektetnek, nálunk megmaradnak. Emiatt kerülnek a termékek a legmagasabb minőség mellett igen előnyös áron a fogyasztókhoz. Gondoljon csak bele, hogy ezek mindennapi termékek. Olyanok, melyeket ön amúgy is használ. Ön csak márkanevet cserél, ezért sokkal, de sokkal magasabb minőséget kap, alacsonyabb ár. Amennyiben a termékek hatásáról és minőségéről ön ugyanúgy meggyőződik, mint sok ezer partnerünk, örömmel fogja ismerőseinek, barátainak a magas minőséget előnyös áron tippet elmesélni. Ezentúl mindig, ha egy termék elfogy, ezek az emberek a gyártónál újra meg újra megrendelik, és ezek náluk azonnal kiszállításra kerülnek. És mindig, ha valaki rendel, ön egy bizonyos százalékot kap a gyártótól az ajánlásért cserébe. Mindig, újra meg újra. Sőt, ez még megy tovább. Ha az ön ismerőse mindezt a lehetőséget másoknak továbbadja, ő is részesedik ebből, ön természetesen szintén. Ön ekkor már nem olyan mértékben, de mégis. Tegye fel a kérdést önmagának. Mennyi munkájába kerül, ha az ön ismerőse a gyártótól terméket rendel? Mennyi munkája fekszik abban, ha a gyártó a terméket az ismerősének házhoz szállítja? Így van. Semmennyi. Az egyedüli, amiben ön részt vett, a fogyasztó átirányítása a közvetlenül a gyártótól való vásárlás felé. Ez a divat manapság egyre erősödik. Egyre több ember rendel az interneten vagy a tévén keresztül. Cégek, mint eBay megváltoztatták a piacot, és a sajtó tel is tele van ezzel a témával. És most képzelje el, hogy mi ezt a vásárlói hálózatot önállóan rendelő webükkel átgondoltan és professzionálisan építjük. Ezzel cégünk az elmúlt 26 év alatt több mint 2 milliárd dollárnyi évi forgalmat ért el. Látja? Én 9 éve kezdtem el egy ilyen vásárlói hálózat építéséhez. Az első hónapokban nem is kerestem eleget. Ehhez némi idő kell, nem érdemes türelmetlenkedni, hiszen a fű sem nő gyorsabban, ha sürgetjük. De mi az elmúlt 9 évben csapatmunkával felépítettünk egy jól működő rendszert, mely önnek segíthet gyorsabban egy sikeres vásárlói hálózat kiépítésében. A képzési rendszerünk egyedülálló, továbbképzések, tanfolyamok, könyvek és profi rendezvények segítik partnereink munkáját Európa szerte és a világ más területein. Hogy miért segítünk önnek? Ez egészen egyszerű. Ha csekély mértékben is, de részesedünk mi is az ön sikerében. Mi érdekeltek vagyunk abban, hogy önnek segítsünk sikeressé válni. Mára, 9 évvel később az életem gyökeresen megváltozott. Nem csak azáltal, hogy messze átlagon felül keresek, hogy megengedhetem magamnak mindazt, amit évekkel ezelőtt el sem képzelhettem, ami ennél fontosabb, hogy egészséges vagyok, és van elég időm. Időm, hogy az életet igazán élvezni tudjam. Ez nem azt jelenti, hogy már nem dolgozom. Szeretek dolgozni. De akkor, amikor akarok. Ott, ahol akarok, és csak azzal, akivel akarok. Felépítettem a saját vállalkozásomat körülbelül 1,5 millió ügyféllel, tőke, raktárak és alkalmazottak nélkül. Csodás jövő elé nézek, mert a következő évtized az egészségé. Termékeinket ismerik, azokat mindenki igényli, és nekem nem kell senkit erről meggyőzni. Lehet, hogy ez lenne önnek is a lehetőség? Az egyetlen, amit mindezért teszek, hogy nap mint nap beszélek az embereknek az üzletemről. Sokan meghallgatnak, mert lehetőségeket keresnek. Az egyik 500, a másik 1000 eurót keresne mellékállásban. Mások új kihívásokat keresnek a munkában, amiben többre képesek és sokkal több pénzt keresnek. Van, aki a cége túléléséért küzd és szívesen váltana. És van olyan is, akinek nincs már kedve minden reggel korán felkelni és munkába sietni. De mi is a helyzet önnel? Meg van elégedve? Megy az üzlete? El tudna menni bármikor gond nélkül 6 hét szabadságra? Biztosítva van-e a megfelelő összegű nyugdíj? Vagy élvezi már egy passzív jövedelem előnyeit anélkül, hogy tennie kéne érte valamit? Igen? Akkor csak gratulálni tudok önnek. Vagy mégis kíváncsivá tettem? Akkor tegye meg a második lépést. Lépjen kapcsolatba azzal a személlyel, akitől ezt a célét kapta. Legyen nyugodtan szkeptikus, de szerezze be tőle a szükséges információkat, vagy kísérje el egy üzleti bemutatóra.
Mindig két lehetőség van a nemre. Az első a megfelelő információk hiányában, a másik az információk birtokában. Ön mit gondol? Melyik a jobbik lehetőség? Az egyetlen, amire önnek most szüksége van, az egy kevés idő. Talán 2 óra az életéből. Idő, hogy átgondolja mindezt, idő, hogy kérdéseket tegyen fel, idő, hogy a jövőbe tekintsen, idő, hogy a saját jövőjét megtervezze. Én kívánom önnek a világ legbiztosabb munkahelyét. Még nem ismeri? A legbiztosabb munkahely, ha ön reggel a tükör előtt a főnökének jó reggelt köszönhet. Igen. Még valami fontos eszembe jutott. Elmondom még, hol a hiba az egészben. Az kizárt, hogy ön pár hónap alatt egy óriási fogyasztói hálózatot kiépítsen. Ön nem lesz azonnal milliómos. Ehhez türelemre van szüksége, és tanulási vágyra. De ha ön hajlandó mindezekre, és szorgalmas, meglátja, milyen egyszerűen lehet sok pénzt keresni. Dann werden Sie schon sehen, was nach einiger Zeit daraus entstehen wird. Megköszönöm, hogy meghallgatott. Örülök, hogy talán egyszer személyesen is megismerhetem egy továbbképzésünkön. És soha ne feledje, amit Henry Ford egyszer mondott. Minden lehetőséget megvizsgálok. Könnyen lehet ez életem lehetősége. Minden jót és sok sikert kíván önnek, Rolf Kipp. Alles Gute für Sie. Ihr Rolf Kipp.